Európai példák alapján saját turizmus modellt dolgoz ki a Bogát Közösségi Fejlesztési Társulás. A térség önkormányzati vezetőinek fejébe próbálja elültetni az összefogás gondolatát Szentes Csaba Madéfalva polgármestere. Jó napot kívánok! Mire épül az elképzelésük? Tehát mitől lesz vonzóbb a térség? Hát az elképzelésünk az mindenképp a helyi erőforrásainkra épül, tehát hogy a mi helyi emberek ismerjük meg egyszer a helyi erőforrásainkat, és azt próbáljuk kihasználni, felépíteni, és ezáltal egy turisztikai terméket, egy turisztikai termékcsomagot kínálni a turisztikai piacra az érdekelt feleknek. Na és mit lehet eladni a Csíki-medencében? A Csíki-medencében szerintem elsősorban a hegyet, maga a Hargitát lehetne eladni, arra kellene programokat építeni, rendezvényeket, és azt társítani, nem minden település külön a maga rendezvényét és a maga reklámját próbálja megoldani, hanem összeszedni az egészet, amely programokat még kell erősíteni, csiszolgatni. És most csak mondok egy példát. Nagyon sok települést ismerek, amelyik azzal próbálkozik, hogy legyen egy kis sípályája. De még nem láttam 3-4 olyan polgármestert, aki azt mondja, hogy rendben, én lemondok a sípálya részemről, mert ez nem az erősségem, átengedem más településnek. Megvan ez a szándék? Lát ebben erre esélyt? Itt van az, amikor úgymond a teret kell engedni a szakmának is, tehát hogyha a szakma azt mondja, hogy egy bizonyos település vagy egy bizonyos táj az nem épp arra alkalmas, nem adott, nem az az erőssége, akkor kár szerintem erőltetni, hanem meg kell keresni, mert minden településnek megvan a maga erőssége. Lehet, hogy nem sípályát kell, hanem egy ökoturizmusban kell az illető településen gondolkozni. Tehát a Hargitán belül mindenkinek van ettéren erőssége, és azt kellene kutassuk. Épp a vidékfejlesztési alap pályázati kiírásából építettünk egy Turinform irodát, ahol a munkaszervezet dolgozik, tehát minden lehetőség adott a munkára, tovább rajtunk múlik, hogy mi lesz az eredmény. Kiindulásnak viszont ismerni kellene a jelent, tehát statisztikákat, adatokat kellene ismerni, hogy mi van ma. Igen, tehát ez talán az egyik érdekes dolog, hogy a jelenlegi statisztikai alapokra, hogyha hivatkozunk, akkor talán ilyen évente ilyen 40-50 ezer a magyar turisták száma Romániában, ahol mindenki tudja, hogy 3-4-szer ennyien vannak csak a Csíksomlyai búcson egy nap alatt. Tehát fel kell egy olyan rendszert építeni, ahol mi vagyunk a számlálók, ahol a saját statisztikánkat mi alkotjuk, és teljesen törvényesen, tehát kizárni a fekete turizmus, hiszen a statisztika, a jó statisztika, az abból lehet építkezni. Tehát több rendszert, amit megnéztünk, ott épp a valós statisztikai alapokból építkeznek, abból fejlesztik a terméket. Néztek meg? Hát többek közt Dél-Tirolban néztünk meg több település, térségszintű rendszereket, hogy ezek hogy működnek, hogyan építik fel, vagy még közelebb hozzánk Magyarországon, ami az egyik első volt ilyen TDM szervezet, Turisztikai Destination Management szervezet, az Gyenes Diáson, több mint 10 évesét, 10 év után vannak statisztikai adatok, milyen turisták, tehát milyen időszakban mennyit tartózkodtak ott, hogy ez egy hosszú távú elképzelés, ha innentől számítva 10 év múlva lesznek meg az alapok? Hát az alapok azok most épülnek, 10 év kitartó munka az, aminek már látszata van, tehát ott már a vendégészakák számában is lehet mérni, hogy a nulla pontról hová jutottak el is, hol kellene fejleszteni valójában az ember a meglévő turisztikai termékét, ha már létezik ilyen, azt fejleszteni úgy tudja, hogy lássa, hogy mi az eladó, kik látogatnak ide, és mik az igények a turisták részéről. És ehhez nagyon jó szakemberek kellenek. Vannak szakembereik? Szakemberek, mondjam azt, hogy bizonyos szinten vannak egyetemeken, vannak jó szakembereik. Talán a legnagyobb baj az otthon elvégzett munka, mert a szakember ő javasolhat valamit, ajánlhat ő helyettünk a munka. Elméleti síkon mozog. Igen, tehát elméleti és tudományos síkon lehet ajánlani, de valójában a munkát azt mi helyi érdekelt felekkel elvégezzük összefogva. Tehát ők a szakemberek helyettünk nem tudnak dolgozni. Na és ön szerint mikor láthat egységes arculatot egy egy Csíki-medencébe érkező turista? Mi elszántak vagyunk, tehát egy 2-3 éven belül szeretnénk azt, hogy egy egységes arculat legyen a csíki turisztikai terméknek, és ezt egységesen vigyük piacra, aminek valóban meg kellene legyen a hozadéka, és az, hogy ma a turista ezért a turisztikai termékét jön ide 1-2-3 napra, vagy akár többre is a csíki térségbe. Köszönöm szépen, polgármester.